és ezeket most a Magyar Idők arról írt, hogy ezeket fel is használhatják majd itt a 2018-as kampányban. Tudnak-e arról, hogy ilyen komplementáló információk állhatnak rendelkezésre a korábbi titkosszolgálatoknak? Csak a Nemzetbiztonsági Kabinet tagjaként tudok nyilatkozni, már amennyit a vonatkozó jogszabályok lehetővé tesznek, tekintettel arra, hogy a hírszerzés Magyarországon semmiféle hírszerző tevékenységet nem folytatható törvény értelmében. A hírszerzés az külföldön próbál a nemzeti érdek védelmében lépéseket tenni, amennyiben ez szükséges. Az elhárítás és a alkotmányvédelem kategóriába tartozó kérdése azt mondom önnek mondani, hogy 2010 után napvilágot látnak azok a hírek, hogy fideszes vezetők vonatkozásában a Labolcs Sándor vezette titkosszolgálat, nyilvánvaló kormányzati megrendelése folytatott különböző megfigyeléseket. Én ezeket a híreket nem tudom megcáfolni, tehát azt tudom önnek mondani, hogy 2015 volt olyan adatgyűjtés titkosszolgálat feltálló munka, amely fideszes vezetők munkáját, tevékenységét és életét is érintette. Tehát a 2010 előtti politikai vezetésnek, szocialista kormánynak juthatott a birtokába olyan információ, amely fideszes felsővezetők, az akkori ellenzék vezetőjének az életével volt kapcsolatos. Ezzel párhuzamosan tartanak-e attól, hogy a Simicska családnak is lehetnek kompromitáló információi, hiszen Simicska Ádám, Simicska Lajos fia itt az elmúlt napokban bejelentette, illetve azt közölte, hogy elkezdték leporolni az Orbán Viktorral való közös emlékeket, és ennek nyilvánvalóan látható folytatása is. Az az igazság, hogy a kormányzás egy komoly dolog, bár most, hogy az ország ügyei jobban állnak, úgy látom, hogy inkább az abszolút az, ami érdekli a választó polgárok egy részét, remélem kisebb csoportját, és a hétköznapi kormányzati munkáról már nem tudom az érdeklődést fenntartani. Arra gondolok, hogy azt gondolom, hogy az elmúlt napokban és az elmúlt hetekben zajlott, ennek kapcsán az nem a realitás, hanem egy furcsa irodalmi műfaj az abszolút kategóriába tartozik, és ezzel szerintem a kormányzatnak semmiféle dolga nincsen. A kormányzatnak ezzel foglalkozni nem szabad. A kormányzatnak az ország ügyeivel kell foglalkozni. Egyes embereknek a személyes ügyei vagy frusztrációja az nem a mi ügyünk, vagy nem a kormány ügye. Nyilvánvaló, hogy mi 8 millió felnőtt választópolgár hétköznapi problémájának a megoldásával foglalkozunk. Nem mindenkire és nem mindig egyformán jobb erő, idő és energia. De ez a 8 millióból egy észrevétel az én szememben és az én véleményem szerint. Nekem az a kötelességem az eském szerint, hogy az egész ország érdekében próbálják valami olyasmit csinálni, ami segíti a hazaügyét és nem hátráltatja. Eszem ágában sincs azt engedni, hogy a általam irányított minisztérium vagy a miniszterelnökség koordinációjában működő kormányzati munka az egyes emberek vagy családok személyes sérelmének a orvoslása, a témává tétele tekintetében folyjon. Én ezzel nem szeretnék foglalkozni, és nem szeretném, ha a kormányzat ezzel foglalkozna. A kormánynak most a költségvetés összeállítása a legfontosabb feladata, amiben meg kell védeni az embereket, munkát kell nekik biztosítani, emelni kell a fizetéseket, a családok számára a boldogulás lehetőségét kell megteremteni, és közben az ország határokon pedig problémák vannak, az ország védelmi munkáját is el kell végezni. Ehhez képest, hogy néhány ember hogyan kavar, ez úgy gondolom nem kell, hogy a kormányzat inger küszöbét elérje. Az egész pedig teljesen abszurd. A parlament hétfő és keddi ülése is részben ezekről a kávéházi ügyekről szólt, amit sérelmezek, meg kell mondjam őszintén, mert azért ennyire nem áll még jól az ország, hogy megengedhessék magunknak azt a luxust, hogy az ország választott képviselői és fizetett tisztviselői azok ilyen hülyeségekkel foglalkozzanak. És az abszurdot pedig arra értem, hogy azért annak mégiscsak van egy bukéja, hogy valaki nem is olyan régen még Magyar Gárda mellényben feszített a parlament padsorai között, és Magyar Gárda gyűléseket szervezett, most pedig sorolt gyögyelmeket védi. Ez csak az abszolút kategóriába tartozhat, mint az is, hogyha valaki 25-27 éven keresztül egy politikai szövetségnek, mondjuk a Fidesznek az ügyét képviselte és a szekerét tolta, most pedig egy másik szövetség ügyét és érdekeit képviseli. Én ezt az abszolút kategóriába sorolom, mert pedig a realitás világában és nem abban a világban, mivel nekünk a kormányzat munkatársainak hétköznap szintjén foglalkozni kéne. Továbbra is azt gondolom, hogy ez már a választási kampány része, és azt merem állítani a saját tapasztalatom okán, hogy amit látunk, az az elmúlt 30 év legmocskosabb és legszennyesebb választási kampánya lesz. Ez az én álláspontom.